Kis pipaszállal. És piszkál. Kirakja még mindig? Most úgy sem beszél. Bing életében nem jött ennyit összesen. De, ott. Volt, hogy kisebbik tába adtam az apróbbikba, és akkor így belelökték a többiek. Blinket mondott. Mindenre Ja, iszok, blink. mindegy, Jó. hogy iszok, mindegy, mit iszok, minden bevedelek, mindegy. De. Én mondjuk dörög a fejet.